Egyszer-kétszer előfordul, hogy tanórán így előkapom, és fölmegyek hirtelen meg játszok, fotózásra, meg telefonálásra. Többnyire erre használják a fiatalok a mobilt ebben a Szekszárdi Általános Iskolában. Természetesen csak a szünetben, hiszen órán házéren tiltja a telefon használatát. Azt a szabályzást tettük, hogy a tanár attól, aki órán megszólaltatta a telefonját, elvette, egy borítékba zártuk, ráírtuk a gyermeknek a nevét, és az én irodámban páncélszekrénybe helyeztük el megőrzésre, és csak a szülőknek adtuk vissza. Az igazgatónő szerint szükség van a mobilra, de csak abban az esetben, ha a gyereket a szülő megtanította, mikor és mire is kell azt használni. Az interneten számos olyan mobiltelefonnal rögzített felvételt találunk, ahol tanárt vagy éppen diákot provokálnak és bántalmaznak iskolások. És mivel többen azért keverednek ilyen helyzetbe, hogy ezt mobiljaikkal rögzítsék, és a felvételt feltegyék az internetre, a brit iskolákban ez év szeptemberétől a tanítás előtt a tanárok begyűjthetik majd a mobilokat. Az a meggyőződésem, hogy az a gyerek, aki telefonnal rendbontást művel mondjuk egy tanórai keretben, az ugyanezt megtenné valamilyen más eszközzel. A garai egyik pedagógusa szerint éppen ezért nálunk felesleges ez a fajta szigorítás, hiszen többek között a gyerekek személyiségi jogait is sértené, ha elvennék tőlük telefonjaikat. Másodszorban náluk erre a fajta erőszakra óra közben vagy azután nincs is példa. A diákok azt mondják, ők nem örülnének, ha elvennék tőlük a mobilokat, sokan még egy tanóra erejéig sem tudnák nélkülözni a készüléket. Azért én is szoktam így néha nézegetni óra közben. Az oktatási jogok biztosa szerint hazánkban nem olyan drámai a helyzet, hogy szükség lenne ezekre a szankciókra, viszont azt nem tagadja, az iskolai erőszak igenis jelen van a magyar intézményekben. Magyarországon még nem tartunk ott, rajtunk múlik, hogy oda jutunk el, vagy időben eszmélünk és teszünk ellene. Most még nem kellene kizárólag tiltani, de azt gondolom, hogy erről a helyzetről nagyon-nagyon sokat kellene beszélni. Több tucat